Palkovics. Nagyon szépen csinálja Palkovics Krisztián. Vissza lehet tenni Ocskai. Gyönyörű gól. Vezet a magyar csapat. Milyen szép támadás volt ez. Az első kísérlet, amikor elmentünk a franciák kapuja felé, és mindjárt gól. Igen, gyönyörű volt a... ahogy elment a Palko, és vissza középre. De nem tudom, a franciák úgy tűnik, hogy ők még nem látták ezeket a fehérvári fiúkat soha játszani. Nagyon nyugodtak voltak. Eminger. És még úgy passzolgatnak körbe, mintha csak egy magyar lenne kiállítva. Most kéne vigyázni, gól! Sajnos Filip Bozon betalál. Örülnek a szurkolók, mármint a francia szurkolók. És az NHL-t is megjárt Bozon kiegyenlít. Ezt nagyon jól csinálták, áttették a másik oldalra, és ugye most nincs annyi védő, hogy mindkét lövőjátékos elé be tudjon valaki vetődni. Itt Horváth András elvetődött, ott meg már nincs vetődő ember. Berényi védett egy újabbat. És itt megyünk ám. Hoppá, közben ebből helyzet lesz, gól! De gyönyörű, Orsó. Orsó László gólja, Ocskai passza után. Csodálatos góllal szerez vezetést ismét a magyar válogatott. Hát ezt azt hiszem érdemes lesz megnézni még a lassításban is, mert Orsó Laci egészen fantasztikus mozdulattal lőtte a rövid felső sarokba a korongon. Hát oda nem várta ő szerintem. Szerintem itt az esés közben is módosult sokat ez a mozdulat. Hát most majd valamikor azért biztos, hogy leviszi a kapust Finn. Krisztobál üljé, mint hogyha neki integetne, hogy most mit csináljon. Most nem kell, hogy ne menjen, az egészen biztos. Igen, nézeket egyfolytában a... Nézi a padot, most kell lemennie. Ez azért veszélyes. Így, amikor még nem alakult ki a támadás. Így van, Ladányi Balázs, ezt csak be kell ütni, bent is van 3-1. Hát ez a nem egészen bátor edzők jutalma. Most már közönség se olyan lelkes. Hát nem. A magyar válogatott megszerezte a harmadik gólt. Akkor, amikor már egy másod, illetve egy perc sincs a mérkőzésből, Hudák Gábor látszott ott a kispadon nagyon-nagyon boldogan. Ő mosolygott most úgy, mint az első harmadban Puzsé körülbelül a büntetőpadon.